Garbonciás Péter, hány kilométer? Azt úgy, azt úgy. Melyen ide jöttél a hátadon cipelni meg vagyó? Benne a szél, benne a tűz, benne a vízlabot. Benne a város, benne a házak, benne a csillagok. A 80-as években a Kalaka együttes énekelt verseivel új szint hozott a magyar zenei életbe. Ennek az együttesnek volt tagja Huzella Péter is. A közel két évtizedes együttmuzsikálásnak aztán vége szakadt, amikor Huzella önálló úton kezdett járni. Ma is ezt tapossa. Énekel felnőtteknek, gyerekeknek. A Kalaka ma is prosperál, Péter is részese az 50 éves fennállását ünneplő zenekar jubileumi program sorozatának. Ez egész évben ünnepli a Kalaka ezt az 50. születésnapot, úgyhogy nagyon sokszor vagyok vendég most már a Kalakában. Most például legutóbb Nagyváradon jártunk, ahol 1981-ben voltunk először közösen, úgyhogy most előjöttek a 81-es, a 1990-es emlékek, és ez nagyon jó volt, és újra játszottuk a régi dalokat együtt. De aztán annyira vágytam a saját zenémre, hogy azt a fejtsem meg, hogy mire vagyok én képes egyedül, és abban a stílusban, ami megjegyzem így, messze nem olyan izgalmas és érdekes, mint a Kalaka, ami ugye négyféle stílusba tevődött össze mindig, de nagyon élvezem, hogy egyedül játszom. Mivel nem az iskolában vagyunk, a jelentkezés az nekem semmit se jelent. Van, ami nemzedékeken átívelő, ilyen a magyar népmesék sorozat is, melynek zenéjét is a Kalaka zenekar tagjai írták. Sajnos, mondja Huzella Péter, arra, amit a Kalaka kitalált, ma már nem akkora az érdeklődés. De ez azért van, mert a világ nagyon kinyílt, hirtelen, rettenetesen kinyílt. Most már nem az van, mint az Amerikában, hogy a nyugati part és a keleti part között is van egy év különbség, és aztán még egy év, mire az átér Európába, és aztán mennyi idő, mire ideér. Most már azonnal itt van minden. Tehát a nyugati part is itt van azonnal, zenében is, szövegben is, stílusban is. Úgyhogy én azt hiszem, hogy már nem tudna olyan népszerű lenni. Egy ilyen dolog nem is olyan népszerű, mint akkor volt, amikor ez egy reveláció volt, ez egy relatíve újdonság volt. De már akkor is máshogy csinálta Sebő Feri, máshogy Cseh Tamás, máshogy énekeltek a Szélkiáltó Pécset. Tehát mindenkinek megvolt a maga útja, ezek ilyen szerteágazó utak voltak, mert semmi előkép nem volt. De tegnap éppen a Nemzeti Színházban versünnep volt, és Erdélyből is érkeztek verséneklők, Budapestről is, Felvidékről is, és azt hiszem, vettem észre, hogy a régi Kalaka stílus nyomokban azért ott van mindegyikben. A gyerekközönség azonban nem változik. Huzella nagy rutinnal percek alatt lázba hozza őket. Most már tudják a költők is, hogy vannak éneklők, verséneklők, és azokra is tudnak gondolni néha. Tehát néha születnek nem versnek, hanem dalszövegnek születnek költemények, amikor egy énekesre gondol. Hát Zalán Tibor ugye egy csomó szöveget úgy ír nekem már, hogy tudja, hogy az dalszöveg lesz. Tehát dalszövegnek ír meg vers témát esetleg. Tehát ők már erre gondolnak is néha. Nem misszió, amit csinálok, mondja, hanem öröm. És addig nem nyugszom, amíg ezeknek a manóknak nem látom a szemében a tüzet. Én megélvezem. Így aztán gyerek lehetek köztük. Ki hív nekem ide egy faluacskát?